Ott hagyott megkötve napokra, élelem és víz nélkül, habot ettem kínomban. Arra használtak, hogy gyerekeket szülják, akár egy gép. Azonnal elvették tőlem, és eladták őket. Itt születtem. Sosem láttam a világot aracsok mögött. És itt fogok meghalni. Vérzik a szívem mindannyiukért, de ő az, aki hozzám tartozik. Ő az én kutyám. Fogadj örökbe egy kutyát, és a Panzi megajándékoz egy kezdőcsomaggal.